Üdvözlet mindenkinek! Megjelent az ACME M63-as mozdonya, illetve mozdonyai, lévén rögtön kettő is érkezett a boltokba. Az olasz gyártó a negyedik korszakos 006-os pályaszámú gépet és az ötödik korszakos 009-es pályaszámú mozdonyt adta ki elsőnek, így ennek apropóján kölcsönkértem egy-egy modellt, hogy közelebbről is szemügyre vegyem, mit hozott M63-as fronton a milánói gyártó a hazai modellezőknek. Csomagoljuk is ki a modelleket, és vegyük szemügyre őket. Magán a csomagoláson is többet finomított a gyártó, az újabb gigantokhoz hasonlóan középen egy csavarral van a műanyag keretve rögzítve a mozdony, és a forgóvázaknál bent most extra szivacsokat is elhelyeztek az elmódulásuk megakadályozására. Ezeket mindenképpen húzzuk ki használatba vétel előtt. A mozdonyok csomagolásában mellékelve megtaláljuk a szokásos kiegészítő zacskót, amiben tartalék tapadógyűrű, kengyeles kapcsoló, visszapillantó tükrök, fellépő lépcsők, teli és üres pályakotrók, illetve a 006-os mozdony esetén egy rézmaratott pályaszámtábla és szerelvények találhatóak. Ezeket leszámítva a mozdony gyakorlatilag készre szerelve érkezik. A bemutatót a 009-es pályaszámú mozdonnyal kezdem, és mivel formailag a két mozdony javarészt megegyezik, ezzel a mozdonnyal mutatom be a modell részleteit. A 009-es pályaszámú M63-as mozdony 5. korszakos, a leállítása előtti utolsó üzemállapot szerinti festéssel és feliratozással van ellátva. A jármű formáját jól eltalálta a gyártó. A főbb méretek mérési hibahatáron belül pontosak. A mozdony alapformájában kiugró aránytalanságot nem találtam. A modell ezen a téren a saját méréseim és a fellelhető képek alapján szerintem kellőképpen hű az eredetihez. Részletek tekintetében az olasz gyártó hozta a tőle megszokott színvonalat. A mozdony tetején rézmaratott, áttört hűtő és szellőző rácsok, különálló alkatrészként felszerelt emelőszemek találhatóak a gyárilag felszerelt kültök mellett. A mozdony egyik különlegessége, hogy a tetőn található áttört hűtőrács mögött lévő ventilátorok nem csak hogy különálló elemek, hanem működő alkatrészek, amiket egy kis motor hajt meg. Analógban a feszültségtől függő sebességgel forognak, még digitálisban az AUX 4-es kimeneten tudjuk őket kapcsolni, és a kimenet dimmelésével változtatható a sebességük. A mozdony oldalfalára áttérve szépen megoldotta a gyártó a különböző szellőzőket, a hűtőzsaluk előtti rács rézmaradott alkatrész, a többi rács a kaszniban van fröccsöntve. Az oldalt elhelyezkedő rácsok és géptérablakok elrendezése a 0 széria gépeivel megegyező, méretük, arányaik a 003-as mozdonnyal összehasonlítva megfelelőnek tűnnek. A vezetőállás feljáró ajtajánál, illetve az oldalablak alatt fém kapaszkodók találhatóak. Az utólag felszerelhető visszapillantott tükrök a mozdony utolsó üzemállapotához passzoló típusúak. A mozdony főkeretén az UFC forgóváz felfüggesztése és himbája a 0 széria gépeire jellemző kialakítású. A vezetőállás oldalán külön alkatrészként került elhelyezésre a légbeszívó burkolata is. A főkeret magassága 0,16 mm-rel kevesebb, ez a mozdony ívekben történő elfordulása miatti kompromisszum. A főkeretre alulról helyezhetőek fel a vezetőállás feljáró ajtainál az alsó lépcsők, viszont felszerelt lépcsőkkel 450 mm-nél kisebb ívsugáron már nem tud elfordulni a mozdony, így aki ennél szűkebb íveken használja, annak nem szabad feltenni ezeket a kiegészítőket. A mozdony homlok falára áttérve úgy vélem itt is jó munkát végzett a gyártó. A méréseim alapján a forma jól sikerült, a fő méreteket itt is jól leképezte az ACME. Az ablakok mérete és dőlésszöge megfelelő, az ablak törlők fotomaratott, festett alkatrészek. A homlokfalon a lámpák elhelyezkedése és mérete prototípikus. Az ablak alatti kapaszkodók részből készült, festett alkatrészek. A melgerendán a gyártótól megszokott minőségben kerültek felhelyezésre a szerelvények, természetesen festett Ackermann váltókkal. A fűtési lengőkábel és külön felszerelt alkatrész és tamponozott piktogrammal van ellátva. Az ütközők alatt különálló alkatrészként van elhelyezve a tolató személyzet számára kialakított kapaszkodó és a fűtési kábel csatlakozója. Az ütközők tekintetében találtam pici eltérést, a modellen található tányírok szemre is nagyobbak a kelleténél egy kicsivel. Az átmérőjükben az eltérés 0,4 mm körüli.
A pályakotró a típusra jellemző kivitelű, azonban a modellvasúti nem szabványok miatt a széleinél formailag némi kompromisszumot kell kötnünk. A mozdony alváza részletesen kidolgozott, és elrendezését tekintve hű a modellezett járműhöz. Az UFC forgóváz méret pontos, a maszk megegyezik a gigant alatt található alkatrésszel. A végeken erősen csonkolt forgóvázmaszk talán a leginkább kompromisszumos része a járműnek, ugyanis itt ahhoz, hogy az ívekben el tudjon fordulni a mozdony, a gyártónak jelentősen egyszerűsíteni kellett a kialakításon, illetve a tengelyi végszerelékek esetében is egyszerűsítést alkalmaztak az olaszok. Jó hír viszont, hogy ennél a mozdonynál már külön felszerelhető elemként megtaláljuk a kiegészítő zacskóban az UFC forgóvázra jellemző a mozdony közepénél lévő támot is. A modell festése a gyártótól megszokott minőségű. A színeket jól eltalálták, szépek a maszkolások, hibát egyik nálam járt modellnél sem tapasztaltam a mozdony szekrényen, a kapaszkodók esetében viszont nem mindenhol sikerült a festés tökéletesen. A modell selyemfényi lakkal van ellátva, ami egységes megjelenés kölcsönöz neki. A tamponozott feliratok pontosak és aprólékosak, középen a gyári táblákon is minden olvasható. Funkciók tekintetében a mozdony rendelkezik kapcsolható menetfényekkel, külön kapcsolható felső fényszóróval, külön kapcsolható zárfényekkel, kapcsolható vezetőfülkevilágítással és kapcsolható hűtőventilátorokkal. A mozdonyszekrény leemelése után elénk tárul a belső. Itt a kaszni leemelésével kapcsolatban pár tapasztalatot osztanék meg. Sem az ütközőket, sem a szerelvényeket nem szükséges kihúzni a leemeléshez, viszont nagyon passzentos a kaszni és a vezetőfülkéhez közelebb eső körmöknél nehezen enged. Nagyon nehezen. A levételhez én a gigantoknál már bevált módszert alkalmaztam, plastikkártyákból készített csíkokat helyeztem a körmök mellé, ezekkel óvatosan ki tudtam annyira feszíteni őket, hogy elengedjék az alvázat. Amit tudok javasolni a tulajoknak, hogy a leszedés megkönnyítése okán az első alkalom után érdemes a vezetőállás felüli karmokat enyhén megcsiszolni, ezzel könnyíthető a levétel a legközelebbi alkalomkor. A maradék négy karom bőven tartani fogja a kasznit. Szóval belső. Nagy meglepetés nem érít minket. Nagyjából az UFC-s gigant súlyöntvénye és beltartalma köszön vissza. Ami módosult, az az elektronikai panel, illetve pluszként ott vannak a ventilátorok és az őket forgató apró motor. A dekóder foglalat továbbra is a panel alján van, a beszereléséhez a panelt le kell csavarozni és oldalra hajtani, így óvatosan kivehető a vakdugó és beilleszthető a dekóder. A vakdugó is különleges, egy dip kapcsolósor van rajta, amivel lehetőségünk van analóg módban például fixen lekapcsolni a zárfényeket, a fülkevilágítást, vagy a gyárilag analógban is fixen bekapcsolva üzemelő szellőző ventilátorokat. A súlyöntvény kialakítása miatt képtéri mintációnk viszont sajnos nincs. A jármű karbantarthatóság és szerelhetőség szempontjából hasonló, mint a gigantok. Mindenképpen gyakorlatot és óvatosságot igényel a szétszedés. A mozdony hajtása a szokásos, középen dupla lendítőkerekes motor, ami kardának segítségével hajtja a forgóvázakban elhelyezett tengelyeket. Mind a hat tengely hajtott, forgóvázanként egy-egy tengely pedig egyik oldalt tapadó gyűrűvel van ellátva. A mozdony súlya 505 g, vonóereje megfelelő, 3%-os emelkedőn 9 kocsiig teszteltem, gond nélkül felhúzta a többségében kerékáramszedős kocsikból álló szerelvényt. A lassú menet finom, egyenletes, nagyobb sebességeken sem tapasztaltam rángatást, belengést. Analógban is szépen szabályozható a mozdony sebessége, a hajtásnak hangja gyakorlatilag nincs. A mozdony futása nyugodt, a kerekek centrikusak, imbolygásnak nyoma sincs. A legkisebb bejárható ívsugár 420 mm, azonban a vezetőállás fellépők felszerelése ekkor nem lehetséges. Ha azokat is fel akarjuk tenni, akkor 450, de inkább 480 mm feletti íveken rendelkező pályán tudjuk csak biztosan járatni a mozdonyt. Nálam 505 mm-en már nem ért hozzá a forgóváz a lépcsőkhöz. A modell nem rendelkezik rövidkapcsoló kinematikával. A gigantoknál is alkalmazott, egyszerű, forgócsapos megoldást találjuk meg rajta. Az alkalmazott megoldás miatt a mozdony és a mögé kapcsolt kocsik ütközője között jelentős a távolság. A kapcsoló cserélhető, azonban fecskefarkas, univerzális vagy bármilyen más rövid kapcsoló csak akkor használható, ha nem tervezzük 450 mm alatti íveken járatni a mozdonyt.
Ha ennél kisebb sugarú íveken szeretnénk járatni, akkor a magasságállítós rövidkapcsoló használatával tudjuk megtenni. Az ugyanis már kellőképpen el fogja tartani az ütközőket egymástól. Amit tapasztaltam még, hogy 420 mm-es ívsugárnál, ív-ellenív kombinációkban a 303 mm hosszú kocsikkal kapcsolva azokat kidobja a mozdony a pályáról. Ennek az az oka, hogy a pályakotró kialakítása miatt a kapcsoló szerkezetet egyenesben tartó kis műanyag rugó nem engedi elég rugalmasan elfordulni a kapcsoló szerkezetet, és az kirántja a hosszabb kocsikat. 282 mm hosszú Y kocsikkal nincs ilyen gond, de ha hosszabb járműveket is tervezünk a mozdony mögé kapcsolni ilyen szűk ívekben, akkor a fent említett probléma előfordulhat. Itt megoldás lehet a kis műanyag rugó végének levágása, amivel nagyobb játékot engedünk a kapcsoló szerkezetnek, így a hosszabb járműveket se fogja kidobni a szűkebb íveken. A 009-es pályaszámú mozdony ebben a festésben kérész élét volt a MÁV-nál. Körülbelül 1989 végétől 1990 áprilisáig dolgozott, mielőtt leállították volna. A mozdony sorozat ekkor elsősorban a szombathelyi gyors és személyvonatokat továbbította, így vastagcsíkos Y-kocsikból kiállított gyorsvonati szerelvény, vagy BHV BY-kocsikból kiállított személyvonat illik a legjobban mögé. És akkor nézzük meg a 006-os pályaszámú mozdonyt is röviden. A gép alapjaiban megegyezik a 009-essel, eltérés mindösszesen a festésben és néhány apró részletben van. A modell a 0 széria világos narancs festését kapta meg, teli sárga homlokfallal, világos főkerettel, sötét szürge forgóvázzal és tetővel, valamint nagy szárnyas kelék rogóval az oldalán. A gyártó nagyon helyesen figyelt az apró korszak és pályaszám szerinti eltérésekre, ezért ezen a mozdonyon a 009-hez képest más kialakításúak az ablaktörlők, a visszapillantók. Alacsonyabb a tetőn a kipufogó csöve, a mozdony homlokfalán még az ománc táblán található meg a pályaszám, a vezetőfülke ablaka alatt megtalálható a tamponozott gyári pályaszámtábla, és a B végén a melegerendán egy tamponozott felirat is elhelyezésre került. A 006-os pályaszámú mozdony 1975-től körülbelül 80-ig viselte a modellen megjelenített színtervet, így elsősorban 4. A-korszakos szerelvények illenek mögé, amik lehetnek Y-kocsikból kiállított gyorsvonatok, nemzetközi vonatok, illetve BY és BHV kocsikból kiállított személyvonatok is. A mozdonyt emellett ad hoc jelleggel tehervonatok továbbítására is felhasználták, így korabeli teherszerelvények is mögé kapcsolhatóak. Összegezve a látottakat, egy nagyon meggyőző külsői modellel gyarapodott szerintem a hazai vontatójármű kínálat. A mozdonyok összeszerelési minősége a hozzám került két példányt látva javulást mutat a korábbi V63-osokkal összehasonlítva, a kapaszkodók felszerelése terén pedig örvendetes szerintem, hogy minden kapaszkodó szemre ránézve jól áll, nem csálé. Csak remélni tudom, hogy hosszú távon is megbízhatóak lesznek ezek a gépek. Az Acme M63-as ára a videó készítésekor 95.000 forint körül mozog. Ez az ár szerintem a jelenlegi felhozatal mellett elfogadható egy új fejlesztésű és a giganthoz képest plusz extra funkciókat tartalmazó modellnél. Tekintve, hogy jelenleg is kapható az MTB-001-es gépe két festésben is, úgy gondolom minden a mozdony iránt érdeklődő modellező meg tudja majd találni az igényeinek és pénztárcájának megfelelő M63-as modellt a kínálatból. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!